Why do you find yourself in this situation? What has been the cause of the situation you find yourself in? Hogy mi volt az oka annak az egész helyzetnek, amiben te most vagy, tehát hogy két munkahelyet kell, hogy legyen? Hát ez azért van így, mert hát kaptunk egy lakást 2 évvel ezelőtt, 7 évi várakozás után, és hát 8-8,5 ezer a törlesztés és a rezsink, amit be kell fizetni, és hát az én fizetésem egyáltalán nem fedezi, és a nejemése, tehát a kettőnkét, ha összetesszük, marad körülbelül egy hónapra 2000 forint, amiből meg kell élnünk 3-nak, és ezért kellett valami másodállást vállalnom. How hard does he have to work? Mennyire keményen kell dolgoznod? Hát elég keményen, mivel azt lehet mondani, hogy a 7 napját majdnem végig dolgozom. A pihenés az minimális, tehát napi 5-6 óra alvások mennek. Az a többi munkából áll. How difficult does he find it to make ends meet financially? Hogy mennyire nehéznek találod azt, hogy kijöjjetek így gazdaságilag, tehát a fizetésből? Hát én ezt nagyon nehéznek találom, mert nem tudom, valahogy változtatni kéne a dolgokon. Talán úgy, hogy a főállásból jobban meg kéne fizetni az embereket, hogy ne kelljen mellette másik állást vállalni. Why are things so expensive? Why are things so expensive? Mi az, ami még annyira drága? Milyen más dolgok a lakáson kívül? Hát a lakáson kívül, ami drága, a megélhetés. Tehát az, hogy az ennivalók is folyamatosan úgy néz ki most is, hogy emelni fogják az árakat élelmiszerből, akkor jön, hogy a gyerekholmik ára is megy föl. Tehát mondjuk én a saját magamra a ruházatot nem számolom, mert én általában egy ruhában mozgok egy évbe, de hát a gyerekruhák meg a megélhetés, ez ami nagyon drága lesz. Does he really have no choice but to work all the hours he does? Tehát nincsen semmi más választásod ezen kívül? Hát ezen... lehetőséged, mint hogy ennyit dolgozol? Hát ezen kívül nincs. Tehát vagy többet dolgozom, vagy változtatok is a főállásomban, amit hát elmegyek tengerészni, és akkor nem vagyok itthon, tehát akkor 9 hónapig nem fogok a családi kasztába elvenni egy fillért se, tehát rám nem kell 9 hónapig egy évbe törődni. Így jönnénk ki esetleg még jobban, de hát akkor a családi élet kárára menne az egész. How does he feel after a week's work? Hogy érzed magad egy heti munka után? Hát meg mondjam, még nem érzem magam fáradtnak, de azt tudom, hogy a tűrőképességem előbb-utóbb a végére ér. How does he feel about the future? Does he think that in the next few months or years it'll get easier? Hogy mit gondolsz a jövőről, hogy gondolod, hogy a következő néhány hónapban éppen esetleg könnyebb lesz? Nem, ez egyre nehezebb lesz, tehát egyre többet kell dolgozni, ami után azt hiszem, hogy az alvást lehet, hogy ki kell iktatni az életrendemből. Does he get to see his wife and his child very often? Hogy gyakran látod a feleségedet, és gyakran tudsz fel időt tölteni meg a gyerekkel? Hát nem sűrűn. Tehát amikor úgy jön össze az idő, hogy megint összeveszünk rajta, hogy miért nem vagyok itt, akkor 2 napig tart, hogyha haza tudok jönni, mert úgy intézem a dolgaimat, de utána újból el kell menni pénzkeresni, és akkor kezdődik előről az egész. Is he very happy about the fact that he gets to see them so infrequently? Hogy nem tesz téged nagyon boldog ez, hogy ilyen ritkán látod csak őket? Hát nem. Szóval én szeretnék többet velük lenni, de sajnos a gazdasági helyzet is a megélhetés nem engedélyezi. All right, Maria. How does she feel about, how tough does she think it is for them? Hogy mit gondolom, szóval mennyire nehéznek érzed te a helyzetedeket, számodra ez mennyire nehéz? Én számomra úgy érzem, hogy néha nagyon nehéz, sőt, mi több, mindig nehéz. Gyakorlatilag én nekem kell megoldani az egész családi életünk szervezését. Úgyhogy nekem 3 munkahelyet kell gondolkodni. How does she feel about not seeing George very much, and how does she feel about the effect on Victor? Hogy tudsz megbirkózni azzal, hogy a Gyurit nem sokszor látod, és neked kell egyedül a Viktorral lenned? Tűrőképességem van egy ideig, én néha kiborulok és összeveszek a férjemmel, és 2 nap, 3 napig minden rendben megy, és utána kezdődik újra előről, hogy másodállásba kell menni a férjemnek. How big a problem is it for her? Mennyire nagy problémát jelent ez neked? Hát, mint mondtam, 3 munkahelyet kell gondolkodni, tehát az egész életemet úgy kell beállítani, hogy gyakorlatilag 3 munkahelyet kell végig gondolnom, végig csinálnom mindent.
Tehát ez idegileg is, fizikailag is megterhelő. What hopes does she have that the situation will get better? Milyen reményed van, ha van egyáltalán, hogy ez a helyzet jobb lesz majd? Úgy érzem, ez a helyzet nem lesz jobb. Legalábbis az elkövetkezendő 2-3 évben ilyen reményeket nem táplálok. Does she think she has much of a family life? Sorry? Does she think she has much of a family life? Hogy gondolod, hogy nagyobb családi élet lehetne? Természetesen, hát végül is azért vagyunk egy család, hogy nem csak papíron, hanem a gyakorlati életben is, viszont sokkal jobb lenne együtt tölteni, több időt, kirándulni és egyebeket, de ez utóbbi 1 évben gyakorlatilag nem volt. Why don't they get a cheaper flat and live a little easier? Miért nem próbáltatok egy olcsóbb lakást szerezni, és egy kicsit könnyebben élni? Hát nincs olcsóbb lakás itt. A lakásárak csak emelkednek. Amikor volt egy kis pénzünk, akkor megint felemelkedtek a lakásárak, tehát nem tudtunk vásárolni. Nem tudtuk utolérni magunkat. This is for George. How much do they have left over at the end of a week's pay or a month's pay? Mennyi pénzetek marad azután, hogy egy héten vagy kifizettetek mindent? Hát ha kifizettünk mindent a főállásból, körülbelül 2000 forint marad a kettőnk főállásából, és abból kéne egy hónapot élni 3 embernek, ami sajnos nem megy, tehát ezért kell elmennem másodállásba dolgozni. How low paid does he feel? Does he feel he should be paid more for the work he does? Hogy mennyire alacsonyan fizetnek téged, szóval gondolod, hogy jobban többet kéne, hogy fizessenek a főállásodért? Hát szerintem igen, tehát az iskolai végzettséget meg sok mindent figyelembe véve többet kellene. Tehát én így az országos átlagnak mondjuk a középszínvonalán állok vele a főállásomban. Tehát középszinten ez nem azt jelenti, hogy magas vagy alacsony, egy közepes. Nem megélhetési színvonal, az embernek családja van. Ha egyedül van, akkor meg lehet belőle élni. George, does he think he can survive 20 years of this kind of pace of work? Még gondolod, hogy felszínen tudsz maradni, szóval életbe tudsz maradni még 20 év után, és te tudod ezt csinálni akár 20 évig? Hát ezt nem tartom valószínűleg. Biztos, hogy én békés öregkort, mint a nagyapám, most lesz 89, én nem fogom megérni. Tehát ez a mostani hajszak következtében én nem. Tehát a taxivis utassal beszélgettem, és azt mondja, fiatalok vagy. Mondom, persze, és 20 év alatt tele lesz velünk a temető. How typical does he feel? How typical is the situation? Hogy mennyire érzed tipikusnak a helyzeteteket, úgy általában másokhoz képest? Hát a másokhoz képest úgy mondanám, hogy nagyon sok ilyen helyzettel küzdő ember van itt ma per pillanat az országban, és ez általában azokra jellemzők, akik hát rosszabb szülői háttérrel indultak el. Tehát nem volt, hogy valamilyen anyagi támogatással vagy bármivel induljanak az életbe. És hát azoknak ugyanez a sorsuk, mint nekünk, hogy hajtani kell, küzdeni kell az életben maradásért. Why do so many people find themselves in this situation? Miért van olyan sok ember, aki ugyanilyen helyzetben van? Mi ennek az oka? Mondjuk itt vissza lehetne menni egy kicsit történetbe, de ezt hagyjuk, jó? Szóval, hát mi az a korosztály vagyunk, amikor sok gyerek volt, és hát mi vagyunk most abban a korban, hogy nekünk is sok gyerekeink lesznek, és hát ez tényleg nagyon sokat kellene dolgozni, és nem tudom, mindig csak vissza tudok oda kanyarodni, hogy szülői háttér nincs. Tehát mi üresről indultunk nulláról teljesen, és ezt nem tudjuk behozni. Tehát ez egy olyan előnye a velünk azonos korúaknak, de jó szülői háttérre indulok, amit mi soha az életben nem hozunk be. And for Maria, what does she think the reason behind it, the cause behind the situation for most people? Mi a te véleményed, és szerinted mi az oka annak, hogy olyan sokan vannak ilyen helyzetben, mint ti? Nem tudom, azt hiszem, hogy azonos véleménye vagyok a férjemmel, mert szülői háttér, a megfelelő indítatás, az rendkívül sokat számít. Nagyon sok olyan családot ismerek, nem olyan nagyon sokat, akik nászútról hazatérve lakáskulcsot kaptak, lakással, arra, amire mi 7 évig vártunk itt. Tehát ők már eleve egy olyan előnnyel indultak, amit mi nem tudtunk behozni, csak 7 év után. És ez a behozás is olyan,
hogy mi nekünk ez 35 évig tart még pluszba, hogy ezt behozzuk. Tehát én már 12 éve nyugdíjas leszek, mire azt mondom, hogy van egy tehermentes lakásom, mivel azt csinálok, amit akarok. Per pillanat nem csináltak, mert az OTP is, akitől kaptuk meg a kölcsönöket, akik adták, ők is beleszólnak abba, hogy az enyém vagy nem az enyém. Ha például nem fizettek egy részletet, másnap már kirakhatnak a lakásból. Tehát nekik az a nagy előnyük megvan, hogy nem nulláról indultak. Mi az egészet nulláról, és ez így lesz életünk végéig, mindig hátrányban maradunk. Tehát lesz egy előnnyel rendelkező társaság, soha nem fogunk utolérni.